Szóval az elmúlt 2 napban a következő dolgok történtek. Elmentünk, ahogy megbeszéltük, az Északi Fokhoz. Ez azzal járt, hogy egész nap az autóban ültünk, és este 11 után értünk oda. Emiatt az eredeti tervünk nem jöhetett létre, miszerint az igazi Északi Fokra kisétálunk, ugyanis az egy 7 kilométeres séta oda, teljes felszereléssel, aztán másnap 7 kilométeres séta vissza. Így aztán a turista Északi Fokra mentünk, amit hát gondolom sokáig a legészaki pontnak gondoltak, aztán a modern eszközök segítségével rájöttek, hogy az a Kés-hegy nevű képződmény az egy kicsit hosszabb, 1 kilométerrel, talán vagy valami ilyesmi. Szóval ennyivel északabbra van, de ettől függetlenül nagy élmény volt, és szerencsénk volt, és azért is volt fontos, hogy odaérjünk még aznap, mert az utolsó olyan nap volt a elkövetkezendő időszakban, amikor lehetett is napfényt látni, mármint nem volt vastagon beborulva. Persze azért ott kezdett már beborulni, de még jó volt. Nagyon szokatlan élmény volt bemenni egy shopba, egy ilyen látogatóközpontba, szuveníres boltba éjfél után, nagy nyüzsgés, az ablakokon jön be a fény, vásárolgatsz, és közben elmúlt éjfél. Szóval ez furcsa érzés. Na mindegy, jó volt. Aztán kicsit visszább gurultunk egy Aurora Panorama Parking nevű parkolóba, vagy valami ilyesmi a neve, Aurora Viewing Park, mindegy, az a lényeg, hogy valami ilyesmi a neve, egyébként semmi, egy betonplac, ahol lehet parkolni. Szóval ott töltöttük az éjszakát az autóban, nagyon nagy szél volt, így aztán nem kísérleteztünk a sátorállítással. Éjszaka 5 fokra leesett a hőmérséklet, úgyhogy ja, el voltunk az autóba. Aztán hát hullafáradtan, kimerülten indultunk el Alta fele, ahol most vagyunk. Rögtön már a 10 órás idő magasságába meg kellett állni egy kis alvásra, egyszerűen nem bírtuk már a dolgot, túlfeszítettük egy kicsit a tempót, úgyhogy itt Altába végül kibéreltünk egy hotelszobát, egy teljesen standard hotelszobát, és itt töltöttük az éjszakát. Most elvileg kialudtuk magunkat, mindjárt lemegyünk reggelizni, mert ki van fizetve. Úgyhogy nem kifejezetten olcsóak a norvég hotelek, ez egy 3 csillagos, abszolút középkategóriás hely. Egyébként szavunk nincs rá, mármint minden a helyén van, tiszta, meg minden, még talán precízebbek is, mint Dániába, ilyen szempontból. De nem olcsó, tehát norvég koronában mennyi volt? 2100 norvég korona, ami hadd ne váltsam most, tehát dán korona az valamivel erősebb, úgyhogy dán koronában kevesebbnek tűnik. Na mindegy. Ezért körbe mutogatom nektek a szobát. Nagyjából ennyi, ott van fürdőszoba, bejárat, dupla ágy, egy nagy ronda tetőre van kilátásunk, de ott egy modern templom, illetve a háttérben a hegyek, amik azért elég jól néznek ki. Szóval ez volt idáig, és ma megyünk tovább. Kalpisjärvi nevű település a cél, ami Finnországban van, szóval egy kicsit visszamegyünk Finnországba, ott Finnország, Svédország és Norvégia 3-as határa közelébe leszünk, és hogy aztán tovább hova jutunk, azt nagyon nem tudom. Meg még itt Altánál szétnézünk, mert itt vannak ilyen kővésések, régi számi kővésések, meg ilyesmik, szóval nagyjából ennyi. A
múzeumot az itt talált kőbevésett képek és szimbólumok bemutatására hozták létre. A véseteket az itt élő vadászó gyűjtögető népek alkották, a legrégebbiek 7, a legfiatalabbak 2000 évesek. Ebédelni egy kebabozóba ülünk be, ahol rénszarvas kebabot kínálnak, és mi ezt próbáljuk ki. Egyébként ez egy egyszerű hely, de elég finom a rénszarvas kebabjuk. Egyébként a teljes számi területen olyan hétköznapi alapanyagnak számít a rénszarvashús, mint máshol a csirke vagy a disznó. Sokszor csak a madárfiókák jelenléte emlékeztet minket rá, hogy amúgy nyárdereken járunk. A nap utolsó programja, illetve a holnap első programja is egyben elérni a szállásunkat, ami egy menedékház a vadon közepén a finn-svéd-norvég 3-as határ közelében. Azért mondom, hogy a holnap programja is, mert finn idő szerint este 8-kor indulunk el a Kilpisjärvi előtt található parkolóból, és csak éjjel 1 óra körül érünk majd célhoz. Az ösvény közepesen nehéznek mondható, van, ahol tiszta, kitaposott ösvényen kell haladni, máshol sziklás hegyi terep. Viszont könnyen követhető, jól kijelölt. A táj néhol kietlen, máskor viszont lenyűgöző. Ez egy világháborús német őrállás Narvik megszállásának idejéből. Tilos éjszakázásra használni. A júliusi, fényes éjszakai havazás is egy olyan ritka élmény, amit soha nem felejt el az ember. Nagyon-nagyon reménykedünk benne, hogy üresen találjuk a házat.
Nos, ezúttal Kilpiszi Járvitól 11 kilométerre jelentkezem be, tulajdonképpen itt vagyunk a vadon kellős közepén, egész pontosan, hát olyan nem tudom hány száz méternyire attól a kilométerkőtől, ami a finn, norvég, svéd 3-as határt jelöli. Tegnap hánykor indultunk el? Helyi idő szerint? 8. Este 8-kor indultunk el finn idő szerint az autótól, és hát 4 óra 20 perc, azt hiszem ennyit jöttünk. Hát nem azt mondom, hogy a világ legnehezebb terepe, de azért voltak olyan szakaszok, ami nem volt kifejezetten könnyű nagy táskákkal. És hát éjfél után értünk ide, egy tökéletesen felszerelt menedékházhoz, ami az északi istenek meghallgatták az imáinkat, és ezért hát üres volt, de még kicsit langyos volt a kályha, szóval valamikor napközben voltak itt mások, de szerencsére éjjel csak mi voltunk, úgyhogy gyorsan megfürödtünk a tónál, úgyhogy hát a hőmérő szerint 2 fok volt itt, ez menet közben egyáltalán nem tűnt olyan hidegnek, de amikor a tóban voltam, akkor azért lehetett érezni. A kabin, illetve hát ez a kis rönkház, ez mindennel föl van szerelve, még gáz is van egy kis gázrezsóval, kályha, tűzifa bekészítve, eszközök, vizet már második alkalommal a közelben található felszíni édesvízből vettünk, amit természetesen forralás után fogyasztunk csak el, de egyébként itt fogyaszthatóak ezek a vizek, de azért javasolják, hogy vagy vízfertőtlenítővel, vagy forralóval azért menjünk biztosra. Úgyhogy most reggeli, aztán indulunk vissza, szintén ugyanezen az úton, megint 11 kilométernyi gyaloglás, és aztán visszamegyünk Norvégiába, Senja szigetére, ami egy látványosnak ígérkező hely, de hát mi nem volt eddig az. Persze kitakarítjuk magunk után a kabint, elzárjuk a gázcsapot, hagyunk itt egy kis szúnyogírtó spirált, hogy valamivel mi is hozzájáruljunk a menedékházhoz. Írunk a vendégkönyvbe, meg ilyesmi, szóval szépen hagyjuk itt a dolgokat. Na, úgyhogy most így nagyjából ezek az események történtek. Izgalmas gyalogtúra volt, útközben láttunk lemingeket, örvösrigókat, ami nekem újdonság volt. Úgyhogy szép vidékeken jöttünk, de azért fárasztó. Kíváncsi vagyok, hogy a lábam hogy fog viselkedni a visszaúton, mert azért megterhelte. Na, találkozunk a következő bejelentkezésnél. A korábban széttört lábfejem a visszaút felénél már azért eléggé fáj, de azért eljutok vele az autóig. Senja szigetén is egy túra lesz a főprogramunk, bár jóval rövidebb, mint az előző, de előtte még megalszunk egy újabb menedékházban egy eldugott völgyben.
A Heston túra egy cirka 4 kilométeres séta, aminek a nehézségét a meredek emelkedő, illetve a százával támadó böggyök jelentik. Ez utóbbi nem látszik a felvételeken. Az éjszak egyik érdekessége, hogy itt például 13 fok van, de szakad rólunk a víz, és nem csak a meredek emelkedő miatt. A nagy meleg után megállunk egy strandon, ami egy látványos fjordfenekként található, nem messze Hestontől. Szenny a legérdekesebb közúti jelenségei, az egysávos alagutak, amikbe viszont mindkét végén be lehet hajtani. Bent aztán néha kiöblösödik, így el tudjuk kerülni a szemből jövőket. Mondanom sem kell, errefelé nem túl zsúfoltak a strandok. Igazából ahhoz is túl hideg a víz, hogy a lábunkat áztassuk benne, de azért kipróbáltuk. Most abban a kellemetlen helyzetben van részünk, hogy idejöttünk Gryllefjordba, ahonnan át kéne kompoznunk, hova is, Andenesbe. Csak hogy 3 komp indul naponta, idejöttünk a 3 órási komphoz, de nem fértünk rá föl. Úgyhogy 3 órával később fog indulni a következő, most már csak 20 perc múlva elvileg, és kérdőjeles, hogy vajon erre felférünk-e. Úgy döntöttünk, hogy kivárjuk, mert talán felférünk még éppen. De ez egyáltalán nem biztos. Ha nem, akkor az azért nagyon kellemetlen, túl azon, hogy itt dekkolunk egy csomót, és csúszik a menetrendünk, mert közben foglaltunk Bánalesre drága pénzért helyeket, ami Andenesbe lesz holnap 11 órától, amihez majdnem 2 órával előbb már ott kell lenni. Ott a szúnyog. És az azt jelenti, hogy ha erre a kompra se férünk föl, akkor körbe kell autóznunk, ami 500 km, és valami 7 órányi autózás, mert itt ilyenek a partviszonyok, hogy nagyon kacskaringós, és lassan lehet haladni. Úgyhogy egész éjszaka vezetni kell, autózni kell, és valamikor éjjel 3 óra fele jó esetben odaérünk. Úgyhogy nagyon reméljük, hogy felférünk erre a kompra, mert akkor nem kell 7 órát menni, hanem csak mennyit? 2-t a kompal. Úgyhogy itt most nagyon izgulunk, hogy 20 perc múlva felférünk-e vagy sem. Drukkoljatok!
Jó tanács a nyílt tengeri kompozáshoz, hogy öltözetek föl rendesen, mert jobb kint lenni a fedélzeten, mint a hajó belsejében, ahol kevésbé lehet kilátni, viszont könnyű tengeri betegnek lenni. Mire átjutunk, már eléggé este van, így már csak arra futja az energiánkból, hogy keressünk egy helyet, ahol a kocsival letáborozhatunk, és holnap reggel indulhatunk a bálnavadászatra. Természetesen a bálnavadászatot csak idézőjelesen mondom.